Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. A három kérdőjeles jóslás április 1-én. Az első kérdés az lenne, mik az ő gondolatai, tervei, vágyai, mi foglalkoztatja őt gondolatban. Erre megadja ez a felső kártya a választ. Ő megszabadul a félelmeitől, mindattól, ami őt nyomasztotta eddig, és levegőt vesz. Azon kívül egy új utat indít, vagy szeretne egy új utat indítani, tehát vannak konkrét tervei. Erről ő be fog számolni. A második kérdés pedig az lenne, milyenek az ő érzelmei, betekintünk az ő érzelmi világába. Ez a szökőkút a belső hangját mutatja, az ő intuícióját. Megvan nála ez a művészi erő, és ebből akar ő valamit alkotni. Az is lehet, hogy ez a hölgy titeket szimbolizál, és ti adjátok neki ezt az erőt, és ez, ami őt inspirálja. A harmadik kérdés pedig az lenne, milyen lépéseket tesz irányotokba. A választ megadja rá ez a kártya. Ez mutat értékeket. Nem csak a pénzügyi dolgokat, hanem mindazt, ami számára értékes. És ez lehet ez a szerelem is. Vagy ti vagytok számára értékes. De jelenthet olyan üzleti dolgokat is, mivel itt az egyes szám található, mint a gondolataiban is, az az ő terveit mutatja, az ő lépéseit, az lehet egy magánvállalkozás is, amit ő kezdeni szeretne. Megvan hozzá az ereje, és kéri a ti segítségeteket, vagy a ti véleményeteket. A napi kártya itt középen áll, és ez büszkeségre utal, azon kívül arra, hogy tisztázódnak az események. Ennek a virágnak van ilyen tisztító hatása. Azon kívül mutatja a testi közelséget is, és a büszkeséget. És ez volt a három kérdőjeles jóslásom. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!